Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Április 22-én újra van egy portálnap. Ezen az estén tartok egy szertartást, ami este 11 órakor indul. Az energiai egyensúly az 4000 forint. E-mailen keresztül jelentkezhettek erre a szertartásra. Hogy miről van szó, erről beszámolok ebben a videóban. Amikor egy portálnap van, akkor a mi földünk kapcsolatban áll a plejádokkal. Ez egy finom energiamező, és van gyógyító hatása. Segít abban, hogy felszabaduljunk a félelmeinktől. Minden alkalommal más témák vannak, és hogy miről van szó, erről most beszámolok ebben a felvételben. Az, hogy mikor van egy portál nap, azt a maják számították ki. A forrás az a maja naptár. Erről a maja naptárról beszámolok minden nap a Facebook oldalamon. Dendera Susanna Medici. Ebben a maja naptárban vannak hullámok, vagy rezgések. Egy hullám 13 napig tart. Ez hasonló, mint nálunk a hét. A majáknál a 13-as szám az egy misztikus szám volt, és ők úgy gondolták, hogy ez a szám szerencsét hoz. Ez a portálnap április 22-e a 11. hullámban van, ami azt jelenti, hogy most megoldunk bizonyos dolgokat. Mégpedig mesterien. Lezárunk valamit, befejezünk valamit, és megvan a lehetőség egy új kezdetre, hiszen vannak ötletek, tervek. Ez a hullám jelentheti a bölcsességet, és hogy valaki jó tanácsot ad számunkra, vagy mi hozunk bölcs döntéseket. Ez a portálnap április 22-e, ez a 10. nap ebben a 11-es hullámban. Ez azt jelenti, hogy áttettük magunkat a korlátozásokon. A nehézségek most elmúlnak. Lesz egy új kezdet, hiszen indul egy új periódus az életünkben. Ez a nap alkalmas arra is, hogy kezdjünk valamit, vagy hozzunk fontos döntéseket, hiszen megvan a lehetőség arra, hogy változtassunk valamit az életünkben. Ez lehet munkahelyi változás, ez lehet költözködés, ezek lehetnek változások, ami a párkapcsolatot illeti. Az a lényeg, hogy itt lesz egy új kezdet, egy új irány, döntések, tisztázódnak bizonyos dolgok, lesznek változások különböző életterületeken. Ebben a maja naptárban vannak szimbólumok. Ezen a napon, ezen a portál napon Ahau uralkodik. Ahau lefordítva a napot jelenti. A nap szimbolizálja az apukát, vagy apai témákat. A nap jelenti a mi énünket is. Ha úgy képzeljük el az életünket, mint egy színdarab, akkor a nap azt jelenti, hogy itt mi játsszuk a főszerepet. Mi állunk a középpontban. Ugyanúgy, mint a nap, ami naprendszerünk középpontjában áll. A nap megvilágít valamit, itt kiderül az igazság.
A nap jelenti a kisugárzásunkat, vagy a vonzalmakat. A nap az jelentheti azt is, hogy itt kitisztul valami, láthatóvá tesz valamit. Ez lehet egy találkozás is, hiszen ha a nap láthatóvá tesz téged vagy őt, akkor az azt jelenti, hogy te szeretnéd őt látni, vagy fordítva, ő akar veled találkozni. Itt megvan a gyönyörű kisugárzás, itt megvan a vonzalom kettőtök között. A nap jelenti a tisztaságot, és ennek van egy tisztító hatása, hogy bizonyos dolgok tisztázódnak körülöttünk. Megvan arra a lehetőség, hogy tisztán lássunk bizonyos dolgokat. A nap az jelentheti a nyári hónapokat is, és lehet, hogy már most tervezhetünk valamit, amit szeretnénk nyáron megvalósítani, például egy nyaralás tervezése. Összefoglalnám azt, hogy mi a téma ezen a portálnapon, ennél a szertartásnál. Ennek van gyógyító ereje. Segít abban, hogy áttegyük magunkat a félelmeken. Segít abban is, hogy mesterien kialakítsunk valamit, hogy sikerek legyenek. Abban is segít ez a nap, ez a szertartás, hogy legyen egy új kezdet, ahol tisztázódnak bizonyos dolgok, ami sikereket, nyereményeket hoz. Abban is segít, hogy tisztán lássunk bizonyos dolgokat, vagy hogy mi legyünk láthatóak, például a nyilvánosságon, hogy meglegyen ez a kisugárzás, hogy mások észrevegyenek bennünket, hogy másoktól megkapjuk az elismerést. Itt van egy kisugárzás, van vonzalom is. Ez nem csak a szerelmi élet területén hat, hogy megvan a vonzalom kettőtök között, hanem például, ha van egy elképzelés, hogy pontosan az, amit vonzunk magunkhoz, vonzunk az életünkhöz. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy leírnád a véleményedet a kommentárba, meglátogathatsz a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!